Az ön reménytelen élete csak azzal telik, hogy a hűtőhöz közelít és vizsgálgatja az ételeket. Ez egy borzasztó állapot, önnek egyáltalán nem tesz jót. Rudy? Vagy esetleg, mit találhat még? Egy kis mézet. Ez egy borzasztó állapot. Mit tegyen? Nem elégedett a testével, folyamatosan a süteményt nézi a tányérban. Ez nem mehet így tovább. Látja a testét? Ezen változtatnunk kell. És ezért most itt az új termékünk, a Krém 2000. Ez az egyetlen, ami önön segíthet. Hisz ebben a reménytelen állapotban nem választhat mást. És képzelje el, hogy se 35 000, se 30 000, se 20 000, se 15 000, hanem 14.999 forint, emberek! Lássa, a hűtőszekrényt kutatja. Nem elégedett magával. Méz, az kellene magának. Sütemény. Ez egy borzasztó reménytelen állapot. De csak most, csak ebben a pillanatban önnek ajánljuk a Krém 2000-et. Lásson példát, ahogy kipróbálja a testén, szépen bekeni körbe-körbe. Már is láthatja a változást. Érzi? És hogyha még nem is tesz semmit, az illata legalább jó! Örüljön neki! Ilyen ajánlatot nem utasíthat vissza.